elején nézzük egy kis ilyen, nem definícióval, de valami hasonló jelleggel, mi is az okostelefon. Ki az, aki meg tudná esetleg mondani, hogy ne csak én beszéljek, hanem ti is, hogy mi az, hogy okostelefon? Jó, hát gondoltam, hogy senki nem fog válaszolni, úgyhogy akkor igazából fogalmazzuk meg, hogy egy olyan telefon, ami gyakorlatilag egy miniatúr számítógép, különböző fejlett funkciókra képes, e-mailezés, böngészés, stb. Sokfajta definíciója létezik. Egyébként egyik se egy ilyen kőbevésett dolog, de mindjárt megnézzük, hogy miért mondtam azt, hogy gyakorlatilag egy miniatűr számítógépről van szó. Alapvetően, hogyha megnézitek, ugye ez a Samsungnak az egyik legújabb modellje, a Samsung Galaxy S6 Edge. Gyakorlatilag minden olyan dolgot, amit fel tud vonultatni, ez felvonultat. Mind hardveres, mind szoftveres szempontból. Ha megnézitek, ugye egy számítógépnek az alkatrészeit, található benne egy processzor, memória, valami bővítőegység, megjelenítőeszköz, beviteli eszközök. Gyakorlatilag itt most egy régebbi iPhone-nak a robbantott tábláját látjátok. Ugye itt, amit itt zölden láttok az alaplap, az ugyanitt megjelenik, kicsit nyilván kisebb formátumban, de ugyanúgy megtalálható rajta a processzor, a memória és így tovább. A kijelző az ugye, ami beviteli és megjelenítő eszközként is funkcionál 2 az 1-ben. Tehát gyakorlatilag az a mondás, hogy egy miniatúr számítógép az valóban helytálló lehet. Alapvetően 3 nagy operációs rendszerekről szoktunk beszélni, nyilván van ennél több is. Ugye a Windows Phone, az iOS és az Android. Ez az előadás, illetve ami tartozik hozzá képzés és annak a kivonatát tartom nektek, az alapvetően az Androidról szól elsősorban. Kézfeltartással ki az, akinek nem Androidja van, hanem iOS esetleg? Egészség. Egy ember, ő is félberakja fel a kezét, vagy tagadja. Windows Phone, az már van több, a többieknek meg gondolom Android. Ki az, akinek Android van? Jó, tehát akkor mindenki igencsak rendelkezik okostelefonnál, meglepő lett volna, hogyha nem. Az iOS-nél hozom be, hogy mi is a tablet. Ugye a tablet egy olyan PC, ami miközben hordozunk, vagy mobilak akarunk lenni, még mindig tudunk mellette dolgozni, tehát nem arról van szó, hogy a laptopot fogjuk kézbe és közben alá kell támasztani, meg stb. Az iPad volt az első olyan tablet, amit igazán tabletnek és megfelelő élménnyel mondhatjuk azt, hogy lehet ezt használni. Tehát erről talán többet nem is kellene mondanom, hiszen szerintem mindenki használt már tabletet. Windows Phone-nál jött be talán először, nem is feltétlenül biztos, hogy ismeritek ezt a fogalmat, ez a Phablet nevezetű dolog, ugye ez a telefon plusz tablet, tehát gyakorlatilag egy olyan okostelefon, ami egy ilyen mondjuk 5-6 szó körültől indul fölfelé, vagy ennél nagyobb, azt Phabletnek szokás nevezni. Lehet nyilván telefonnak is, vagy akár tabletnek is, ez teljesen mindegy, de ha találkoztuk ezzel a fogalommal, akkor tudni fogjátok, hogy miről van szó. Ugye vannak itt felírva ilyen dolgok, hogy generációk. Ti vagytok ugye, hogy így rántok nézek, ezért főként az Y generáció, vagy bocsánat, Z generáció, tehát az egyik legfrissebb generáció, akik nyilván ezt a tudást már folyamatosan, ahogy neveltettetek, bennetek van, tehát nektek külön tanulási folyamat nem feltétlen szükséges ehhez. Szakemberek azt mondják, hogy az internetnek, illetve az okostelefonnak a legnagyobb problémája az az internettől való, vagy az információtól való függés. Ezt valóban tapasztalhatjuk. Nem tudom, ki az, aki esetleg használ navigációt, iGo-t, Google térképet, ennyire kevesen csak, többiek nem mennek sehova, jó, elfogadom. Ki az, aki használ papír alapú térképet még? Na hát ez meg senki. Innen, jó, van egy kivétel, mindig erősíti a szabályt. Tehát a lényeg az, hogy ugye annyira el vagyunk hagyatkozva, hogy kényelmesen ott a mobil internet, az offline navigáció, vagy éppen az online, hogy már elszakunk a különböző hagyományos dolgoktól, tehát erről a függőségről beszélnek a tudósok, hogy ez
komoly probléma. Egy kis statisztikai történet, a hölgyek sokkal jobban szeretnek közösségi oldalakat böngészni, illetve azok alkalmazásait használni, míg a férfiak inkább tesztelő jelleggel több alkalmazást próbálnak ki, több alkalmazást telepítenek. Bocsánat, ez egy kicsit itt túlugrott. Ez az első Nokia, ami 1991 táján durván egy ilyen 1,5 millió forint nagyságrendért lehetett volna kapni, ha indult volna valami sorozatgyártás fél éve, de nyilván ebben nem indult. Egyébként a finn akkori miniszter Helsinkiből indította az első ilyen GSM alapú telefonhívást, és az lett volna a kérdésem, amit már itt kicsit lelőtt ez a prezi sajnos, hogy mi volt az első Nokia termék. Hát ugye nem ez, hanem ez a gumicsizma. A Nokia először, gondolom, hogy sokan nem tudjátok, cellulózgyártással, tehát papírfeldolgozással foglalkozott gumifeldolgozással, innen jön ugye a csizma, illetve ugye mivel Finnországban azért elég sok folyó van, megújuló energiánál is villamos energiát malmok segítségével állítottak elő. És gyakorlatilag itt mindenfajta világháború előttről beszélünk, amikor a Nokia mint különálló egységek már működtek, és 90 tájékán jöttek arra rá, hogy lehet, hogy hagyni kéne az összes ilyen egyéb dolgot és a telekommunikációra fordítani a figyelmet, és 91-ben született meg ez a telefonjuk. Az első okostelefon az nem a Nokia nevéhez fűződik, hanem ez az IBM Simon nevezetű telefon. Nyilván nem az Apple-nek a terméke volt az első okostelefon, sokan egyébként így gondolják. Okostelefon, ugye mondtam, hogy ami fejlettebb tulajdonságokkal bír, és még mellette telefonálni lehet, beszéltünk egy ilyen definícióról. Hogyha elmondom azt, hogy ezzel a telefonnal lehetett ugye egyrészt telefonálni nyilvánvalóan, másrészt naptári funkciók voltak beleépítve, faxolni lehetett vele, talán e-mailt küldeni, böngészni még nem lehetett, ugyanis a böngészés, mint szabvány, tehát a www, ez a World Wide Web még csak 94 környékén került megfogalmazásra, illetve leírásra, tehát lehetetlen lett volna egy olyan dolgot bemutatnia, ami csak később írtak le szabványként is. Gyakorlatilag ez az okostelefon egyenértékű volt azzal, mint hogy egy telefon meg egy PDA-t összenyomnánk. Ugye a PDA az egy ilyen digitális személyi asszisztens végül is. Tudja valaki, hogy miért raktam ide, mint első okostelefon alá mégis az iPhone-t? Miben volt ő első? Vajon? Lehet nyugodtan tippelni. Pontosan, az első tipp már be is jött. Ugye az érintő képernyőnél az, hogy ő multitouch-ot is tudott, tehát míg ő rezisztív kijelzővel rendelkezett, ezt majd megnézzük, hogy mit jelent, az iPhone már kapacitív kijelzővel tudta mindezt, és a multitouch-ra volt képes, tehát a több ujjas érintést már ugye tudta érzékelni. Itt meg látjátok, hogy egy stílus, egy ceruza segítségével tudták ezt vezérelni. Jó, a Nokia, hogy a történelemhez visszacsatolva 96-ba az első okostelefonja, erre rá lehet keresni, ez a Nokia 9000 kommunikátor nevezetű dolog. Gyakorlatilag lehet látni, hogy 4 évvel később, mint hogy bemutatták egyébként Las Vegasba ezt az IBM Simon, 4 évvel később tudta csak lereagálni a Nokia. Hozzátenném, hogy a bemutatástól számítva 2 évnek kellett átállni, hogy egyáltalán az üzletekbe kikerüljön, tehát annyira kifejletlen volt még a gyártás technológia. Operációs rendszerek. Nyilván itt az alsó 3-at szerintem mindenki ismeri, sőt a többit is nagyon remélem. Windows CE hol fordul elő? Hát régebbi PDA-k, GPS-ek esetén gyakorlatilag ez az operációs rendszer volt megtalálható, illetve rengeteg ma is működő beágyazott rendszert használó eszköznél van ez, tehát például akár gondolhatunk arra, hogy egy fejlettebb mosógépnél is lehet hasonló. Nyilván vannak már mondjuk androidos mosógépek, de még mindig használják valahol a
a Windows. Nyilván nincs hozzá egy olyan grafikai felület, ahol ablakokat, ikonokat, stb. Meg tudjátok oldani, de ettől függetlenül, ami működteti, kiszámolja a súlyautomatikát, elindítja az időzítéseket, az működhet Windows CE alapon még mind a mai napig. A BlackBerry, ugye főként talán céges körökből lehet ismerni vagy hallani. Ugye itt sokáig úgy gondolták, hogy nem lehet feltörni, illetve lehallgatni a BlackBerry levelezését és telefonbeszélgetését. Ugye ez kiderült nem túl régen, hogy évekig gyakorlatilag le tudták hallgatni, vissza lehetett fejteni ugyanúgy ezt a titkosítást, és elég nagy problémába is került a BlackBerry ez miatt. Ami miatt mind a mai napig nagyon szeretett, az az, hogy míg mondjuk egy átlagos Android vagy iOS telefonnál nincsen profilozási lehetőség, a BlackBerry-nél meg tudod azt csinálni, hogy van egy személyes profilod, meg van egy munkahelyed, és mikor melyiket, tehát el tudod választani a magánéletet például a munkától. Tehát ez mind a mai napig működik, és az Exchange szolgáltatás, tehát amikor támogatja azt, hogy egy céges levelezés mindenhol egybe legyen, elér távolról, különböző dokumentumokat egy távoli szerveren elhelyezve együtt tudjatok kollaboratív munkával szerkeszteni, és így tovább. Úgyhogy a BlackBerry még mind a mai napig nyilván életben van és működik, most már ő is kezd belépni erre, hogy érintőképernyő, és egy kicsit jobban hajazva a másik három nagy versenytársnak a megjelenítésére próbálja behozni talán a lemaradását. Ki az, aki ismeri a Symbian-t? Nagyon kevesen vagytok, pedig szerintem, hogyha egy olyat kérdezek, hogy ki az, akinek volt ilyen buta telefon szinten Nokia-ja? Na, biztos többeknek volt sima Nokia-ja. Nem volt? Akkor Nokia miből él? Csak 4-5 embernek? Nem létezik. A buta telefonon, tehát a Nokia-nak az operációs rendszere, ez a Symbian volt, ami most már átalakult, tehát a Symbian ugye az egy kifutott dolog, most már nem is árusítanak ilyen telefont, ez az Asha OS lett belőle. Az áttérésnek az oka egyrészt az volt, hogy a Symbian, amit így maximális fejlettség szinten el tudott érni, az egy nagyon buta okostelefon szintjén működött, tehát levelezni, böngészni tudott, de nem lehet hordátlanul rá telepíteni programokat. A fejlesztők jóval kevésbé támogatják, tehát nem készült rá annyi program, ami telepíthető. Illetve az, hogy nem volt költséghatékony a telefonok kifejlesztése. Gyakorlatilag 2 év alatt hoztak ki egy új telefon Symbiannel, amíg mi most az új Asha OS-sel egy év alatt meg tudják ugyanezt tenni. Jó, a Palmról szerintem kevesen hallhattatok. Ugye ő is PDA rendszerekkel, eszközökkel foglalkozott elsősorban. Amikor elkezdett működni a szekér, vagy ment a szekér, a HP elég hamar felvásárolta, évekig csücsült a dolgon, nem foglalkozott vele, majd amikor kiadta az első ilyen operációs rendszerrel rendelkező telefonját, akkor majdnem a teljes notebook részleget, vagy informatika részleget a HP-nál csődbe vitte, tehát akkora bukás volt ez az egész történet, sajnos, hogy eladták. Nyilván minél nagyobb a versenyünk, annál jobb, de ebből ők kiestek. Jó, nem kell túlságosan mélyre gondolni ebbe a grafikonba. Egy dolgot szeretnék kiemelni, vagy kérdezni. Mit gondoltak, hogy itt a gyártók többsége, ugye Samsung, Nokia, Apple, LG, Huawei, ez a TCL, erről nem biztos, hogy hallottatok, ugye az ő tulajdonában van az Alcatel, egyébként Kínában ugye TCL néven, míg Európában Alcatel néven futnak a telefonjai. Ugye a Xiaomi, a Lenovo, az ETEL és van ez a Chromax, én sem nagyon ismerem. Gyakorlatilag itt a 10-ből, hogyha jól számolom, legalább 8 az távol-keleti tulajdonú. Tehát meg lehet ezt nézni, hogy amikor azt mondja valaki, hogy nézd meg milyen ez a kínai telefon mennyire gagyi, meg mint tudom én, akkor amikor valaki Samsunggal villog, akkor ugyanarról beszélünk, ugyanúgy ők fejlesztik, ők rakják össze sok esetben. Miért lehet az, hogy a Nokia, ha bár csökkenő tendenciát mutat elég erősen, még mindig második helyen volt tavaly Q3-ban, tehát a harmadik negyedében.
Ugye a Nokia-nak van egy hatalmas felvevőpiaca, ez megint csak a távol-kelet. Például Indiában ugye nem igazán tudják eladni az okostelefonokat, jó pénzeket, ezért ott még például a Nokia Asha nem véletlen fejlesztették ki ezt a után okostelefont, tudják ezt nagy számban értékesíteni. Jó, az előadás valami olyasmiről szól, hogy kiválasztástól az ügyintézésig ugye az okostelefonoknál, mint ahogy mondtam, inkább talán a szüleiteknek vagy a nagyszüleiteknek szól, tehát ő a célközönség, inkább nekik szólna ez a dolog. Azért van benne itt egy hosszabb tájékoztató jellegű, ilyen nagy kérdéssel felvetendő, hogy hogyan is válasszak okostelefont. Lehet, hogy nálatok is tudok egy-két hasznos dolgot mondani. Ugye először is van valamilyen igényünk, szeretnék többet, mint ami a mostani telefonon tud, mondjuk egy okostelefon. Én mindig azt mondom, hogy bár nem akarok nyilván a zsebetekbe turkálni, nagyon fontos az, hogy kinek mekkora összeget tud vagy akar rászánni. Van egy lélektani határ, ami meghatározza mindezt, hiszen hiába lehet kapni 150-200 ezerért olyan telefont, ami már tényleg talán reccenés nélkül működik Android szinten, vagy iPhone-éknál is ugye 150 alatt nem nagyon kapsz, már úgy mondom, hogy frissebb modellt. Addig lehet, hogy valakinek mondjuk 50 000 a maximum keret, vagy netán még kevesebb, mégis meg kell tudni oldani a problémát, hogy ne egy horror legyen az azzal való együttműködés. Hát az első az a design, láthatjátok, ugye régen volt ugye ez az úgynevezett ilyen candy báros, talán a BlackBerry-nél volt leginkább ez, hogy van egy kijelző, meg ugye egy QWERTY billentyűzet, most már ugye ez is érintő képernyővé alakult, tehát volt kinyitható, szétcsúsztatható, forgatható, mindenféle fajta telefon. Most, ha megnézitek, akkor mi a tendencia, van egy darab nagy touchink, és nagyjából ennyi a történet, tehát azon belül, amikkel tudnak játszani, az nyilván az, hogy milyen maga a megjelenítendő felület hogyan néz ki, milyen az anyaghasználat, milyen a tömege, mekkora a mérete, tehát ezen kívül sok egyéb paraméterrel már nem tudnak játszani. Nyilván ezért van itt mondjuk a HTC Polo, bár ugye prémium kategóriában hely találni magának, vagy talán oda tartozó lenne, ezért ő általában fém borítással vagy fém szerkezettel látja el a telefonjait. Jó, az iPhone-ról ne beszéljünk, mert az nálunk prémium kategória, ugye Amerikában az meg, hát nem azt mondom, hogy a gagyi, de az az, hogy bemegyek a közértbe, veszek körülbelül, nem tudom, 2 kiló kenyeret, tehát neki ennyire nagy érvágás majdnem egy iPhone megvenni, míg itthon valaki adott esetben hónapokig dolgozik. Nekem volt ez a Samsung Galaxy, talán ez az S3, vagy nem tudom, lehet, hogy az S4. Nekem volt ilyen telefonom, szerettem, mindettől függetlenül én akkor is azt mondtam, hogy ez egy gagyi szappantartó, ami ráadásul túl van kicsit árazva, van itt ugye látjátok a Sony, illetve egy Nokia valamilyen Lumiát Windows Phone rendszerrel. Ami nagyon fontos, ugye egy vásárlásnál mindenki gondolom el szokott menni a MediaMarktba, megnyomkodja a telefont, majd pedig mivel hülye azért nem vagyok, nem ott veszik meg a telefont, hiszen ugye elég erősen túl vannak árazva a telefonjai. Tehát ez nagyon fontos a dizájnnál, hogy ha tovább tudnék menni, akkor folytatnám. Fogdossuk meg, nézzük meg, milyen a komfortérzete a telefonnak. Említettem azt, hogy itt a nagy 3 rivális közül van, és az előadás az elsősorban az Androidra vonatkozik, azoknak az alkalmazásait mutatnám, de ettől függetlenül a legtöbb alkalmazás ugyanúgy akár a másik 2-re is elérhető adott esetben. Jó, a Windows Phone ugye kicsit később lépett be talán a játékban, most már ugye tudjátok, hogy a Nokia-t is felvásárolta, most már azért elég szépen halad előre. Az Apple és az Android, akik folyamatos csatározásban vannak mindenfajta szabadalmi levédetések, egyéb problémák miatt, tehát gyakorlatilag nincs olyan, amikor ne állnának perbe. Nálunk most az Android győzött, és azért vele foglalkozunk. Itt pedig lesz egy videó, hogy aki esetleg nem ismeri, ezt megteszed, hogy rágöksz nekem ott a videó play-re.
akkor lássátok, hogy mivel másabb. Lehet, hogy a hangot le is veheted róla. Köszi. Ugye látjuk, hogy a Windowsnál, igen, ezt a reklámot ki tudod nekem nyomni onnan? Hogy a Windows Phone-nál úgynevezett ilyen Metro UI vagy csempés kinézetről beszélünk. Látjátok, hogy minden gyakorlatilag ilyen kis csempékbe jelenik meg, illetve rengeteg listaszerű megjelenítő felülete van alapvetően. Ugye az iOS az ilyen táblázat jelleggel rendezi a dolgokat. Most nem beszélünk arról, hogy ha valaki jailbreak-el, tehát ugye feltöri, akkor nyilván jóval nagyobb szabadságot kap és testre szabhatóságot, míg az Androidnál ugye vannak ilyen lehetőségek, hogy gyakorlatilag bármilyen elrendezést, widgetet vagy bármit rápakoljuk. Ezt ugye ti nap mint nap használjátok, tehát ebben is sokkal jobban benne menni nem szeretnék. Egyedül annyi, hogy nem tudom, hogy ismeritek-e, hogy hogyan lehet, amit az előbb is láthattatok, rejtett játékot előhívni a telefonon. Ugye, hogyha bementek a beállításokon belül, hát talán a név, hogy a legalsó menüpont szokott lenni, ahol kiírja azt, hogy melyik Android verzió van a telefonatokon, ott elkezdtek sokáig nyomkodni, akkor bejön egy kép, utána hosszan nyomtok rajta, és akkor bejön az a rejtett játék, amit talán Android 2.2 vagy 2.3-tól már mindegyikbe beleraktak. Jó, itt egy ilyen bekapcsolási tesztről van szó. Most nyilván ez nem annyira fontos, hogy melyik mit mutat, hiszen, hogyha megnézitek azt, hogy most valamelyik 2-3 másodperccel hamarabb kapcsol be, mennyire sűrűn kapcsoljuk be a telefonjainkat. Körülbelül egyszer, amikor megveszi az ember az első feltöltés után, és utána, amikor 3-4 havonta egyszer véletlenül elfelejtjük annyira feltölteni, hogy lemerül és kikapcsol, akkor kapcsoljuk be újra, tehát ritka szerintem, hogy kapcsolgatjuk. Kivétel, akinek nincs ugye újraindítás gombja, mert ugye betartjátok azt az aranyszabályt, hogy mondjuk hetente azért újraindítjátok legfeljebb a telefon. Androidnál ugye ezt érdemes megjátszani, vagy hetente akár párszor. Jó, tehát egy ilyen egyszerű összehasonlítás. Megyek is tovább. A legfontosabb része az okostelefonnak az a kijelző. Nem fogok itt most szépen mindenen végigmenni, mondom, ez egy 10 órás képzésnek az anyaga, tehát lehetne itt vele tölteni az időt. Nagyon röviden, amiről úgy gondolom, hogy fontos, hogyha tudtok, vagy egy kicsit némi tudást gyűjtötök. Ez például az első, kapacitív és a rezisztív kijelző. Ugye említettem azt, hogy az iPhone volt itt, ahogy az egyik osztálytársatok mondta is, ugye a multitouch és hasonló, ugye ő már kapacitív kijelzővel rendelkezik. Kapacitív az, ami általában nálatok van, az azt jelenti, hogy van ugye az üveg, és a kijelző között egy olyan elektromos mező, ami gyakorlatilag túllóg az üvegen. Ezt a töltést, amikor az ujjatokat elvezetitek, de gyakorlatilag mindig rázatjátok magatokat a telefon segítségével, és ezáltal tudja meg azt, hogy hol érintettük meg. Ez nyilván több újnál is működik, nagyon pontosan meg tudja határozni a telefon, hogy hol érintettük meg ezt. Ő pedig ugye a rezisztív, ami PDA-k vagy a GPS-ek esetén még minden mai napig működik. Miért? Baromi olcsó előállítani, nyilván nem olyan jó a technológiai adottság, hiszen ha itt nem tudom, eléggé pixeles lett a kép, de látjátok, hogy van két vezető felület, gyakorlatilag itt egy légréteg van közötte, és amikor összeérintem, ezek különböző feszültséggel vannak egyébként ellátva, amikor összeérintem ugye egy fizikai kapcsolat során, itt lesz töltés változás, vagy valamilyen feszültségváltozás, és ebből kifolyólag tudja azt, hogy hol érintettem meg, vagy nyomtam meg egészen pontosan a kijelzőt. Ugye ezért van az, hogy ehhez még ezt a stílust ceruzát használjuk, vagy körömmel lehet ezt nyomkodni, hölgyek nagy örömére, míg ugye kapacitív esetén a körömmel nem fog működni, hiszen a töltést nem fogja elvezetni, ezért kell ugye újjal nyomkodnunk. Jó, van itt ilyen fényerő, kontrasztarány, ez a fekete per fehér aránya, ezekben nem mennék bele. Színmélység,
Ami ma kapható okostelefon, az mindegyik bőven tudja azt, amit a szemetek is fel tud dolgozni, tehát legalább 16, mint az 2.16-on 65.536 szín árnyalatot legalább, illetve ugye a 24 bit, ami 16,7 millió szín, a kettő között nem igazán vesztek észre különbséget. Kijelző méret, ez ugye nagyon változó, hogy milyen lehet, erről sok mindent nem szeretnék mondani. A képpont sűrűség, ami nagyon fontos, nem mindegy az, hogy egy Full HD felbontást, tehát ugye ez az 1920x1080-at egy kisebb képernyőre, adott esetben egy 3x-ra tesszük rá, vagy ugyanazt rátesszük egy 5 HP-re, vagy még nagyobb kijelzőre. Nyilván minél kisebbre tesszük, annál élesebb lesz a kép, annál nagyobb lesz a képpont sűrűség, ami azt mondja meg, hogy az 1 incsre, az 2,54 cm-re hány képpont félre. Ugye jönnek itt azokkal a jelzőkkel, hogy az Apple vezette be először azt, hogy retina kijelzős. Gyakorlatilag szerintem a többségnek már talán most is retina kijelzős telefonja van, ez már ilyen 300-350 képpont, tehát ppi-től fölfelé ezzel lehet ellátni, tehát ez nem egy ilyen nagyon egyedi dolog. Technológiáról lehetne beszélni hosszasan. Egyedül annyit szeretnék mondani, ami talán a mindennapokban előfordulhat. Ha valaki olyan telefont szeretne, amit mondjuk adott esetben többen összeálltak az osztályba és nézitek oldalról is, tehát jók a betekintési szögei, akkor ne TFT-t vagy TM plusz filmpaneles telefont vegyetek, hanem IPS-t vagy AMOLED-et. Ha valaki rá van arra kattanva, hogy a telefonján mennyire szép a fekete, tehát mennyire tud sötét képeket jól megjeleníteni, akkor ugye az AMOLED vagy S-AMOLED-et válasszátok. Technológiájából adódóan az IPS, ha bár nagyon jók a betekintési szögei, tehát hogyha forgatjátok a telefont, akkor ugye nem fog hamar elváltozni a színe. Az AMOLED sokkal jobb feketét tud, az IPS-nél nyilván ebből kifolyólag pont egy ellentetje a technológia, hogy jobb fehéreket lehet elérni, illetve természetesebb hatást. Ugye az AMOLED-eket a Samsungnál lehet főként keresni, ugye neki van ez az S-AMOLED-nek hasonló történetei. Jó, én itt a többiben így időhiányában nem is nagyon mennék bele. Erről már beszéltünk, nem tudom, még egyszer vissza. Jó, akkumulátor. Ugye milliamperórába mutatja meg, vagy írja le a gyártó, hogy mekkora kapacitással rendelkezik. Tudjátok-e, hogy mire jó ez? Megadja a beszélgetési időt, készenléti időt. Hát arra, hogy tudjátok azt, hogy mennyi ideig biztosan nem fog működni a telefon, tehát az, hogy ugye megadja, hogy beszélgetési idő 8-10 óra, az biztos nem fog annyit elérni, tehát ez egy ilyen szempontból viszonyítás. A tárhely, ugye kétféle létezik, gyakorlatilag az egyik az a belső tárhely, az, ami ugye található maga az egész operációs rendszer, tehát az Android vagy az iOS. Illetve van legtöbb telefonnál egy bővíthető lehetőség, amit nyilván SD kártyával meg lehet tenni. Ugye az Apple nem véletlen választja azt, hogy nincsen bővítési lehetőség, elég szép áron éri azt, hogy mondjuk 16 vagy 32 GB-os modellt vesztek meg. 16 GB ugye csak a különbség, ami mondjuk pár ezer forintot jelent egy SD kártyánál, ők jó pár ezer forinttal többet adják ugyanezt a lehetőséget. Jó, gyakorlatilag ami egy hasznos tanács, ez a következő. Sokan elégedetlenek, én azt látom az androidos telefonnal, hogy azt mondják, hogy hú, nagyon lassú, állandóan nyomkodni kell a taskiller, kilőni mindenfajta alkalmazást. Én egyébként abszolút nem ajánlom a taskillereknek a használatát, pláne nem autómódon. Sokan használnak így, kilőnek olyan androidos alapszolgáltatásokat, ami muszáj, hogy működéshez, tehát hogy normálisan működjön az Android. Ezáltal azt generálják, hogy újra elindul, és ezáltal folyamatosan fogyasztja a telefon akkumulátorát, illetve nyilvánvalóan lassítja is, hogy újra meg kell nyitni a szolgáltatásokat, tehát ezekkel ésszel bánjunk. Ugye itt a SoC, ez a System on Chip rövidítésből jön. Gyakorlatilag ez a telefon adja ugye a processzor. Most ugye a Samsung hozza ki az Edge-ben ez a 4+4 mag, tehát 8 mag fog szépen dolgozni azért, hogy megfelelően megjelenjen. El lehet rajta gondolkozni, hogy mellette több gigabyte memóriát felhasznál,
hogy mennyire vannak optimalizálva egyrészt az Android, illetve az alkalmazások, hogy több gigabyte memória kell ahhoz, ami mondjuk az Apple-nél egészség, 1 gigabyte ugyanúgy meg tudják oldani adott esetben. Jó, ez csak egy ilyen felvetés. Ezeket azért írtam ide föl, hogy lássuk azt, hogy mikért felelős a processzor, tehát az, hogy milyen processzor van benne, nagyban meghatározza, milyen gyorsan tudunk mobil internetezni, milyen vezeték nélküli kapcsolódási lehetőségeink vannak, és így tovább. Jó, és egy fontos dolog itt a memóriára rátérve, itt valóban az a helyzet, hogy a méret a lényeg, tehát minél több a beépített RAM, annál jobb, az Androidnál pláne elég szükséges. Érdekes azt is megfigyelni, hogy amit Európában gyártanak elsősorban telefonokat, vagy idehoznak be, Samsungéknál is 2 GB fölött, hogyha jól emlékszem, nem nagyon láttok, míg mondjuk a kínai telefonokba belerakják akár a 3 GB-ot is. Nekem is egyébként egy kínai, egy Xiaomi telefonom van, 2 GB RAM-mal, gyakorlatilag überbrutál, tehát nem tudom megakasztani semmivel. Úgyhogy itt, ha valaki úgy használja a telefonját, hogy Facebook Messenger, meg mellette navigál, zenét hallgat, és jönnek az e-mailek szinkronizálva, és még telefonálni is akar, vagy bármi, akkor ugye a memória méretére nagyon figyeljetek. Nem kell megijedni, nem fogunk ebben nagyon részletesen belemenni. Egy dolgot mondanék el, hogyha látjátok azt, hogy mobil internetet használtak a városban, ugye itt azért Szegeden megvan a 4G-s lefedettség, ugyanakkor, mivel cellákra van osztva ugye a mobil hálózat, ezáltal egy cellára, például itt jelen esetben most viszonylag nagy a népsűrűség, ebből kifolyólag hiába lenne 4G-s sebesség elérhető, mondjuk nem is biztos, hogy itt épületen belül igen. Ennek ellenére valószínűleg 3G-nél sokkal nagyobb sebesség nem érhető el, hiszen ugye le kell osztani ezt a sebességet, minél többen vagyunk. Tehát az, amikor bekapcsoljátok a mobil internetet és azt látjátok, hogy 3G, akkor még oké, azzal lehet netezgetni. Ha azt látjátok, hogy H+, ugye valószínűleg ezt sokszor látjátok, akkor lehet örülni, mert gyorsan jön a net. Ha viszont azt látjátok, hogy egy E betű van, akkor azt tudjátok megtenni, hogy kerestek egy McDonald's-ot, hogy hazamentek egy wifi környékére, amit ismertek, különben soha nem fogja betölteni se egy YouTube videót, se egy weboldalt, ugye azért annyira lassú gyakorlatilag. Látjátok, hogy a 3G-vel jött be egyébként a videótelefonálás is, tehát az lenne a minimum sávszélesség szükséglet, amivel képet is át tudunk küldeni. Jó, hát ez nem nektek szól elsősorban. Megvan az, hogy hogyan választunk okostelefont. Szerintetek mire használjuk ma legtöbbet a telefonunkat? Nem mai az adat, egy durván másfél évvel ezelőtti, sajnos frissebb kutatási anyagot nem találtam. Van-e valakinek tippe, mire használjuk? Nem internetezésre. Én sem gondolnám, de SMS-re használjuk, statisztika alapján. De szerintem itt közül ki az, aki SMS-ezni szokott viszonylag sűrűn. Tehát nem az, hogy havi egy, hanem mondjuk, hogy naponta küldi az SMS-t. Jó, hát egy ember, akkor te még erősíted a statisztikát, de valószínűleg ez már egy kihaló félbe van, nem tudom, de megbízható forrásban és több helyen is lehetett ilyet olvasni. Mire használjuk még? Jó, ebbe sem mennék nagyon bele, nyilván ezt nap mint nap használjátok ezeket az alap alkalmazásokat vagy lehetőségeket. Ugye a VoIP, a Voice over IP protokoll, gyakorlatilag ugye amikor Viber-t, Skype-ot használunk, hangoutolunk, akkor ugye hangot, képanyagot küldünk mobil internet, wifi-n, tehát interneten keresztül. Jó, ne olvassátok, mert ez rengeteg felesleges információ számotokra. Ki az, aki ismeri az Ingress-t, vagy esetleg használja is? Nagyon szuper. El tudod indítani nekem ezt a videót? Ugye ez egy alapvetően elején még meghívásos történet volt. Maradhat valamennyi hang, csak egy picit talán halkíts. Ott a Mac-en van feltétlenül. Ez egy olyan GPS alapú játék, ami egy ilyen közösségi megoldásra épít.
ti is tudtok akár itt Szegeden játszani, vannak különböző pontok, amiket el lehet foglalni, ilyen portálokat, energiát gyűjteni és így tovább. És gyakorlatilag két nagy csapat van, ugye a felvilágosultak és az ellenállók. Ki kell választani, melyik oldalra álltok, és gyakorlatilag annak segítségével harcolunk, hogy mondjuk Szegeden is vannak különböző területek, legyen az mondjuk egy szobor, bármi, egy graffiti, vagy bármi lehet, és azokat el kell foglalni, és így harcol a két oldal egymás ellen gyakorlatilag. Rengeteg olyan tartalom jön folyamatosan hozzá, ami miatt talán még mindig egyre többen játszanak vele. Tehát folyamatosan tudjátok meg a történetet, e-mail formátumban, bármilyen üzenetként megjelennek, hogy mi történt. Tehát szerintem egy nagy adag kínait beültettek 2 tár izsért cserébe, és ezek folyamatosan írják a tartalmat hozzá. Tehát eszméletlen mennyiségű tartalom van. Nem akarok hülyeséget mondani, hogy mennyien, tehát ilyen több 10 millió, 100 millió játszak, rengetegen. Nem akarok most butaságot mondani tényleg. Itt Szegeden is viszonylag sokan vannak, próbáljátok ki esetleg, most már regisztráció meghívás nélkül működik Androidon, illetve tavaly, talán július óta már iOS-en is elérhető. Windows Phone, azt nem tudom, hogy van esetleg, próbáljátok ki. Amikor azt látjátok, hogy valaki parknál sokáig ül, nyomkodja a telefonját, vagy sokat vár, aztán nagy vigyorogva távozik, akkor lehet, hogy éppen elfoglalt egy objektumot, és ez volt a dolog. Hogy ti is részt vehettek mindenbe. Ki az, aki esetleg használ NFC-t valamilyen úton, módon? Hát megint valaki használja az okostelefonját, sokatoknak szerintem van, ugye az NFC ez a Near Field Communication, tehát egy ilyen közeli mező kommunikáció, az elég hülyen hangzik, hogyha szó szerint lefordítjuk. A lényege a következő, egy RFID, tehát rádiófrekvenciás chip segítségével tudunk kommunikálni. Gyakorlatilag ugyanaz, mint a PayPass. A PayPass gondolom sokkal többen használjátok. Ki az, aki használ PayPass-t? Tehát a bankkártyát érintünk és úgy fizetünk. Egy ember. Na, akkor most magasra a kezeket, mert ezt nem hiszem el. Ez most komoly. Ugye a többieket ennyire nem érdekli ez a kis kommunikáció. Jó, én ezt nem hiszem el nektek, hogy nem használtok ilyet, ami az egyik legjobb dolog, hogy nem kell PIN kódot idézni. Akkor nézzetek utána esetleg, de biztos használjátok, csak még tagadjátok. Az NFC mire használható? El tudod nekem indítani a videót? Ugye ez az NFC, nem kell semmilyen azonosítás, nagyon egyszerűen, viszont csak pár centiméteren belül működhet a dolog. Remélem, hogy betölti. Micsoda? Ja, hogy 3D van? Ja. Ugye szépen eljutunk az okostelefonokhoz. Mire tudjuk használni? Adott esetben ugye fizetőeszközként, ugye ezekre már azok, amik használjuk, tehát térkép, kapcsolattartó, egyéb szerkesztési eszközökre az okostelefon, de használhatjuk akár bankkártyaként, vagy pontgyűjtőkártyáknak az összegyűjtésére. Az egész technológia ennyin alapul, tehát egy érintés segítségével ugye nagyon közel kell, hogy legyen a másik egységhez, és ennek segítségével tudtok valamilyen interakciót kiváltani, például fizetést vagy bármi egyebet. Lehet ugye autót bérelni vele, jegyet váltani, tehát például az osztrákoknál, az ÖBB-nél már működik, hogy NFC érintéssel tudod a jegyet lecsekkolni. Illetve a Google-nek a Wallet szolgáltatása, hát picit, hogy mondjam, most már kifelé tendel ebből az egészből, rájött, hogy túl nagy a konkurencia, nem tud elég jó lenni, nem választják őt elég sokan, és ebből kifolyólag már leépíti a projektet, de alapvetően, hogyha rákerestek arra, hogy mobiltárca itt van, az működik. A Telekom tud olyan SIM-kártyát adni nektek, hogyha NFC-sed a telefonotok, beregisztráljátok a bankkártyátokat, és utána bementek a spárba, és csak hozzáérintitek a terminálhoz, és azzal tudtok fizetni, nem kell kártyát oldani. Miért jó ez? Akkor jó, hogyha mint mondjuk nekem is én próbálok kibekkelni itt a bankok sarcait, és van 4-5 bankkártyám, és azt mondjuk egy telefonnal meg tudjátok oldani. Van rengeteg pontgyűjtőkártyátok, azt is meg tudjátok oldani. Tehát rengeteg ilyen dologra jó, hogy nem kell magatoknál hordani 15-20 kártyát,
hanem csak a telefonban beregisztráljátok és... Igen? De kapcsolat telefont akkor bárki használhat? Kiveszik az zsebembe, akkor bárki használhat? Igen. 5000 forintig, utána kéri a PIN kódot. Igen, de tehát ezért érdemes arra odafigyelni, hogy hát ugye ez csak pár centiméterről működik, tehát messziről hackelni ugye nem tudják, ez egy előnye, viszont oda kell rá figyelni, hogy mondjuk billentyűzár vagy hasonló legyen a telefonon, tehát nem érdemes mindenfajta védelem nélkül hagyni a telefonunkat. Jó, nagyon kevés az idő, kicsit felpörgetem, ez lényegtelen rész, itt mutatná be, hogy valóban működnek, illetve itthon is ki lett próbálva, hogy működött ezzel való fizetés. Jó, kicsit felpörgetjük az eseményeket, alkalmazások. Na itt talán tudok nektek újat mondani, nem biztos, hogy mindenki mindegyiket ismeri. Nyilván ez ahány ember annyiféle ilyen könyves polcot vagy appolcot lehetne összetákolni belőle. Pár alapvető dolog, ami ugye az Android alkalmazását kicsit jobbá teszi, és mondjuk én adott esetben használom, az az, hogy például a Google-nél ugye alapvetően egy online navigációról beszélünk, de ha mondjuk elmentek külföldre, Magyarországon sajnos nem sok helyen működik, le lehet tölteni a térképet. Ugye most már ez külön menüpontban működik, korábban még be kellett ezt írni, hogy rákerestek egy helyszínre, legyen az mondjuk tök mindegy, Amsterdam, hogyha megkerestétek, és újra bementek a keresőfülre, és beírjátok azt neki, hogy OK Maps, akkor felajánlja azt, hogy letöltsem a térképet. Tehát vannak ilyen trükkök, illetve ugye kihasználva a gyroszkópot, akinek van a telefonjában, szépen lehet a Street View-nál forogni és körbenézni egy adott helyszínen. Ez egy magyar kis szoftver, ez az Android nevezetű kis program. Azért vettem ide föl, mert tud olyat, hogy például ugye a magyar munkaszüneti napokat automatikusan kiveszi és nem fog ébreszteni. GPS alapú koordinát alapján meg lehet mondani, mikor milyen ébresztési lehetőség legyen, és egyéb ilyen dolgokat. Van itt ez a, bocsánat, Timely, ami egy nagyon klassz UI-jal, csak most az idő hiányában itt ezt nem mutatnám tovább, rendelkezik, olyanokat be tudtok állítani, hogy ébresztés előtt egy fél órával elkezdjen valami dallamot elindítani, és könnyebb legyen az ébredés, vagy hogyha emelitek fel, akkor nem folyamatosan sipákol, hanem egyre halkul. Különböző mondjuk matematikai feladatot kelljen megoldani ahhoz, hogy ki tud nyomni. Tehát, hogyha valaki reggel nagyon kómás, és nem szereti a matekot, annak egy tök motiváló dolog lehet, mert biztos fel fog kelni, vagy egészen egyszerűen egy idő után letörni. Nem tudom, biztos hallottátok azt, volt a híradóban is, hogy van egy ilyen magyar kezdemény, egy applikáció, ott pedig, hogyha minél többet szundizol, annál többet kell fizetni. Tehát van valami ilyen is. Nem tudom, hogy ez mennyire lehet motiváló. Jó, ezt itt skippelem. Hely meghatározó, ha elhagyjátok a telefont, rákerestek arra, hogy Android Device Manager, akkor ezt az ikont találjátok meg. Ezt ugye nem a telefonon teszitek meg, hanem mondjuk a Google-ba beütve, de egyébként úgy van google.com per nyilván Android Device Manager, vagy valahogy így van, tehát Android eszközkezelő, tudjátok törölni az adatokat, le tudjátok korlátozni, vagy letiltani részben a telefon, illetve meg tudjátok nézni, hogy legutoljára, amikor online volt, akkor hol tartózkodott a telefon. Tehát ha elhagyjátok, ellopják, akkor ha nincs külön szoftver telepítve, ez mindenkinek automatikusan működni fog. Érdemes esetleg megnézni. Hát ebben most nem megyek bele, ez a Google Now. Ismeritek-e az Androidot? Van itt, aki bólogat, ugye ez hatalmas könnyebbség ahhoz, hogy nem tyúkbillen keresztül, tehát kábellel, USB-n kötjük össze az androidos telefont a számítógéppel. Ha felrakjátok ezt az Androidot, akkor Wi-Fi-n keresztül, helyi hálózaton például otthon drag and drop módon tudjátok a fájlokat berakni, kivenni, képernyőképet készíteni, SMS-eket, telefon, mindenfajta dolgot beállítani, tehát egy tök jó kis program. Shazamot gondolom ismeritek. Ugye, hogyha hallotok a rádióban egy zeneszámot, megtetszik, de nem tudjátok mi az, és nem mondták be, vagy pont lekéstetek róla, elindítjátok, fölvesz egy darabka hangot, amikor először online lesz, vagy hogyha éppen van mobilnetetek, beküldi, és visszadobja azt, hogy mi volt a zeneszám. Azt mondom, hogy egy 90-95%-ban pontosan is működik, tehát zenének az analizálására használható.
Spotify, gondolom mindenki használja, ugye talán a legelterjedtebb most már ingyenes zenehallgatási lehetőség, hogyha fizettek érte, akkor mindez nem csak online, hanem offline is működhet. Viber, ki ne ismerné, ugye VoIP, amiről volt szó, gyakorlatilag ingyen tudunk vele interneten keresztül SMS-t küldeni, vagy pedig telefonálni. Meteora, ugye az országos meteorológiai szolgálatnak az applikációja, amiért idehoztam, az az, hogy be lehet állítani például, hogyha komoly vihar van a térségetekben, vagy akár értesítést SMS formátumban, vagy valahogyan küldjön. Szerintem ez egy tök hasznos dolog. Jó, kis egészségmegőrzés van, ez a talán Runstatic, vagy nyilván az. Egy olyan futás vagy mozgást nem csak trekkelő, tehát követő alkalmazás, hanem megpróbálja a napi célt, tehát beállítasz valami napi célt, hogy mennyire legyen kalóriafogyasztás vagy mozgásigény, folyamatosan figyelő, hogy mennyit mozogsz, és megpróbál motiválni, hogy folyamatosan növeld ezeket a mennyiségeket. Szerintem egy nagyon klassz, ingyenesen használható program van, ugyanez a Nike esetén különböző eszközökkel ki lehet egészíteni. Egy tök hasznos kis alkalmazás, ez a webcam, IP webcam, hogyha otthon meg akartok valaki családtagot szivatni, majd figyelni, akkor a saját telefonotokat be tudjátok állítani webkameraként, gyakorlatilag 2 okostelefon kell mondjuk hozzá, lerakjátok valahol az egyiket, amit meg akartok figyelni, a másik elindít egy szervert, nagyon egyszerű, a startgombbal el fog indulni, de helyi hálózaton nézzétek, mert nyitott portok, stb. Kell hozzá, és a másikról pedig tudjátok nézni a letett telefonnak a képernyőképét, tehát egy ilyen kis kandikameraként működhet a dolog esetleg. Jó, a Prezinek az új szoftvere, ez a Nutshell. Azért nem mutatom meg a videót, mert Androidra sajnos még nincs, csak iOS-re. Gyakorlatilag egy ilyen nagyon egyedi formátumot hoz létre, 3 mini ilyen videóklippet vág össze, és abból lehet készíteni ilyen egészen egyedi videókat. Jó, ugye itt az ügyintézésről is kellene beszélnem, tényleg csak 2 mondatban. Ez a KEK-KH-nak az applikációja, tegnap megpróbáltam ügyfélkapuval belépni, azt írt, hogy a szolgáltatás nem elérhető. Igen, pályázatos pénz volt, kifejlesztettük, csiliárdokért, biztos vagyok benne, és nem működik a szolgáltatás. Bocsánat, ez nem vagyok. Mondtam pedig, hogy ne hívjanak. Nem mindegy. És alapvetően ugye azt, amikor bemegy az ember és egy autót át szeretne íratni, személyes okmányokat intézni, és 4-től, nem tudom, 12 órás várakozási idő helyett alapvetően kb. 1 perc alatt ugyanazt meg lehetne csinálni mobil applikáción, feltéve, hogy működik. Jó, és nagyjából ennyi lett volna. Csomó mindenről lehetett volna még beszélni. Először is az a kérdésem, hogy van-e kérdés. Sikerült leszedálni a népet, úgy látom. Jó, ezután biztos valami izgalmas matematika óra fog következni, úgyhogy én akkor megköszönöm a figyelmet, és további szép napot kívánok.